Köszöntöm Önöket, a Pécs TV híradóját látják, főbb híreink néhány mondatban. 56-os megemlékezések idén is átadták a szabadságdíjat. Társadalmi felelősségvállalás egy életen át, pénteken rendezték meg a Méltóság mezeje című programot. Településfejlesztés, konferencia keretében díjazták a kiemelkedő teljesítményeket. Az 1956-os forradalom és szabadságharc kitörésének 66. évfordulójára emlékezett a város vasárnap. A központi ünnepség két helyszínen zajlott, a nap zárásaként a Mecseki láthatatlanokról készült filmet is bemutatták a Kodály központban. Az alkotók szabadságdíjban részesültek. Pécs méltóképp tisztelgette az 1956-os forradalom és szabadságharc kitörésének 66. évfordulója előtt. Délelőtt a Színház téren a Pécsi Munkástanács emlékműnél kezdődött az eseménysor. Itt Csizmadia Péter, a pécsi Fidesz frakció vezetője osztotta meg gondolatait a jelenlévőkkel az ünnep kapcsán. Emlékeznünk kell arra, hogy a túlerővel szemben, a világ leghatalmasabb és legbrutálisabb elnyomó hatalmával szemben is bátran és hittel álltak ki azok a magyarok, akik harcoltak a szabadságért. Az emlékműnél önkormányzati képviselők, a megyei közgyűlés elnöke és több a megyeszékhelyen dolgozó szervezet vezetője helyezett el koszorút. A megemlékezések délután folytatódtak a 48-as téren. Péterfi Attila ünnepi beszédében elmondta, hiba lenne az ukrajnai harcokat az 56-os eseményekkel párhuzamba állítani, ám szerinte Pécsről nézve látszanak hasonlóságok. A polgármester kiemelte, fontos, hogy a fiatalabb generációk is átérezzék az 56-os események fontosságát. Mint mondja, ezért is volt érdekes az ünnepségen fellépő Színi Minisz diák színjátszó társulat előadása, akik arra hívták fel a nézők figyelmét, hogy a különböző iskolai és hasonló rendezvényeken elhangzó, olykor semmit mondó beszédekből a mai 20 évesek már semmit nem éreznek át. Engem is meghatott a darab. Nagyon meglepődtem konkrétan, egyrészt meglepő is volt, nem csak megható, hogy milyen érzéseket kelt az emberben, ahogy váratlanul egy ilyen eladás keretében a valódi fiatalok valódi véleményét hallja. Úgyhogy nagyon örülök annak, hogy ez a fiatal színész csapat a mai megemlékezésünk részét képezte. Az eseménysor zárásaként a Kodály központban ingyenes koncertre, valamint egy vetítésre várták az érdeklődőket. A nézők a Láthatatlanok című filmet tekinthették meg, mely 1956 pécsi baranyai hőseinek állít emléket. Az idei szabadságdíjat a mű alkotóinak ítélték oda, az elismerést a helyszínen Cséh Nagy Sándor rendező és Sashegyi Zsófia szerkesztő riporter vehették át. Pécs önkormányzata a pénteki rendkívüli közgyűlésen hozott döntése értelmében a volt bőrklinika mintegy 1,8 hektár területű ingatlanát elkívánja cserélni. Az apartmanok építésére vonatkozó szabályozással rendelkező mintegy kétszer akkora területű 3,5 hektár nagyságú mandulás kempingre. Mint azt az önkormányzat közleményében írja, az ingatlan csere révén a mandulás kemping városi tulajdonba kerül, miközben 200 millió forint bevételhez is jut a város. Ruzsa Csaba Pécs gazdaságért felelős alpolgármestere a hírrel kapcsolatban úgy fogalmazott, az önkormányzat ezzel végrehajtja a közgyűlés 2021-ben hozott határozatát. Ennek köszönhetően két elhanyagolt terület sorsa is megoldódhat. Az alpolgármester hangsúlyozta, így azt is biztosítani tudja az önkormányzat, hogy a mandulásban nem nő a Mecsek oldal beépítettsége, megvédve ezzel a hegyoldal természeti értékeit. A Méltóság mezeje mozgalom célja, hogy felhívja a figyelmet arra, a társadalmi felelősségvállalás egész életen át szükséges. A Pécs Baranyai Hospice Alapítvány célja, hogy a fiatalok is érezzék az üzenet fontosságát, ezért felkérésükre óvodások és általános iskolások adtak zenés, irodalmi műsort a Lővei Klára gimnáziumban múlt pénteken.
Szeretném még egyszer kifejezni köszönetemet a pécsi közösség nevében, a Pécsi Baranyai Hospice Alapítvány munkatársainak, amiért én már csak nem 20 éve óriási alázattal és fáradhatatlanul végzik a lelket, és ember igazán próbáló hivatásokat, gondozási munkájukat. Ezekkel a szavakkal méltatta az alapítvány tevékenységét Péterfi Attila, Pécs polgármestere. A hospice egy összefoglaló elnevezés, súlyos, végstádiumban lévő betegek segítését jelenti életminőségük javításával, testi és lelki szenvedéseik enyhítésével. A Méltóság Mezeje mozgalom Angliából indult, a kezdeményezéshez Magyarországon 2007-ben elsőként a Magyar Hospice Alapítvány, majd a következő esztendőben már a Pécs-Baranyai Hospice Alapítvány is csatlakozott. A cél, hogy a társadalmi felelősségvállalás egész életen át tartó szükségességére felhívják az emberek figyelmét. Idén pécsi óvodások és általános iskolások adtak zenei és irodalmi műsort a Lővei Klára gimnáziumban. A főszervező alapítvány elnöke úgy látja, hogy az érdeklődés évről évre növekszik az eseménnyel kapcsolatban. Egyre többen csatlakoznak ehhez a programhoz, egyre inkább jönnek azok a fellépők, akik szívesen, örömmel jönnek visszatérően, vagy újak is bekapcsolódnak, akik ennek a programnak a szellemiségével azonosulnak, akiknek fontos az az üzenet, hogy méltósággal lehet élni egy súlyos betegséggel, hogy segíteni lehet és kell ezeket a betegeket, családokat. Csikós Ágnes úgy véli, ennek a kulturális rendezvénynek haszna, hogy a gyerekek már ennyire fiatalon hallanak a betegségről, segítségnyújtásról, az összefogásban rejlő lehetőségről. A Méltóság Mezeje mozgalom nem csak a szemléletformálás, hanem a közösségépítés miatt is fontos, teszi hozzá az elnök. Pécset adták át pénteken a Hildi János díjakat. A Magyar Urbanisztikai Társaság két évente ezzel az elismeréssel szeretné méltányolni azokat az önkormányzatokat, akik településfejlesztésben kiemelkedő eredményeket értek el. Idén Tata és Szeged városa vehette át a díjat a 28. Országos Urbanisztikai Konferencia keretében. Az idei konferenciát nem véletlenül szervezte Pécsre a Magyar Urbanisztikai Társaság, hiszen a tanácskozás fő témája 2022-ben az egyetemek és a városfejlesztés kapcsolata volt. A társaság célja ugyanis 1966-os megalakulása óta töretlenül az, hogy segítse a településeket az aktuális rendezési kérdésekben, illetve összekapcsolja ennek a területnek a szakembereit a döntéshozókkal. A konferencia keretében a szervezet a Pécsi Tudományegyetemmel is aláírta megállapodását, melynek értelmében az egyetem nagyobb szerepet játszhat majd a város és a régió urbanisztikai fejlődésében. Az idei évben az volt a küldetésünk, hogy az egyetemek és az őket magukba foglaló városok, illetve a régiók közötti kapcsolatot keressük. Ez már most is egy nagyon-nagyon fontos kapcsolat. Azonban rengeteg potenciál rejlik abban, hogy egy egyetemnek a jelenléte dinamizálni tudja a városát, dinamizálni tudja a régióját, és ennek igazán jó példája egyébként ennek a lehetőségnek pont Pécs. A konferencia egyik fénypontja a Hildi Jánosról elnevezett díjak átadása volt, mellyel azokat a városokat ismerik el, akik a tudatos tervezésnek köszönhetően jó válaszokat tudnak adni bizonyos település rendezési kérdésekre. Szeged városánál ez a belváros központi szerepének újragondolása volt a jelenlegi kihívások tükrében. Már nehezen bírja el a forgalmat, és ugye szinte áhítozik a zöld felületre. Tehát ugye a mai klimatikus viszonyok között is akár erre a vonulatra is figyelemmel kell lennünk, úgyhogy mindezt a közlekedésre, a járművekre, a zöld felületre, a környezetvédelemre, a klímaváltozásra, és hát nyilván a történetiségre választ adva próbáljuk a fejlesztéseket végigvinni. Másodikként Tata városa vehette át a díjat, akik az épített környezet minősége, az élhetőség, a társadalmi integráció, a fenntarthatóság és természeti környezet értékeinek fejlesztése terén alkottak kiemelkedőt az elmúlt években. Világhírű keramikus művész szobrai kerültek a PTE orvoskarára. Jun Kaneko, a PTE díszdoktora két alkotást ajándékozott a kampusz számára. Az Egyesült Államokban élő japán származású keramikus művész a művészeti kar díszdoktora 2018 óta.
Avatására rendhagyó módon nem Pécsett, hanem a művész amerikai otthonában került sor, mivel egészségi állapota akkor nem engedte meg az utazást. Díszdoktorrá avatásának alkalmával ajánlotta fel a 80 éves Junkaneko a két darabból álló szoborcsoportot a Pécsi Egyetem számára. Az alkotások az orvosi kar új elméleti tömbjében találhattak otthonra. Kaneko szobor Európában csak Pécsett található. Emeletes busz járta a város utcáit az elmúlt hétvégén. A jármű a 70-es években Pécsett menetrend szerint közlekedett. A nemrég történt felújítás után most a veterán autó kiállításra hívták le a rendezvény szervezői. A nosztalgia járatot sokan kipróbálták. Ha csak két nap erejéig, de ismét visszatért a pécsi utakra a hazai közlekedés történet egyik gyöngyszeme. Az emeletes buszból 1968-ban egyetlen példány készült. Két a fővárosban futott jármű összeépítésével hozták létre az akkori Máva út szakemberei kísérleti jelleggel. Az Ikarusz 556-os szűk 7 évig 76 nyaráig szállított utasokat a Baranyai megye székhelyen. A buszt az ünnepi hétvégén csodálhatták meg a veterán autókiállítás résztvevői. Mót János Tora rendezvény szervezőjétől megtudtuk, tavasszal végeztek a Volán busz szakemberei a restaurálással. Ekkor kereste meg őket azzal a kéréssel, hogy hozzák el Pécsre is ezt a nosztalgia járművet. Sikerült egy pécsi volános kapcsolaton keresztül eljutnom az emeletes busz illetékeseihez, akik nagy örömmel vették azt, hogy egy pécsi veteránklub kereste meg őket, és ők is szerették volna már Pécsre hozni valamilyen apropóból ezt a buszt, és így mind a kettőnk érdeke azt súgta, hogy jöjjön le a busz, és mutassuk be a pécsi közönségnek. A járművet Kamenicki Ákos forgalmi és kereskedelmi főigazgató kísérte el, aki most a nosztalgia járaton jegykezelői feladatokat látott el. Mint azt tőle megtudtuk, a buszból először presszót akartak kialakítani egy volán üdülőben, de onnan 82. szeptemberében a bontótelepre került. Nagyon sok képkering arról milyen állapotban volt, annál sokkal rosszabb állapotban vettük meg. Egy ilyen autóbuszra hasonlító rozsdabogja volt az egész, mert egy ementális sajt gyakorlatilag úgy kellett, ez több volt rajta lyuk, mint az épelem. Közel 15 ezer munkaórába került, hogy a jármű vázát újraépítsék, az összes elemet kicseréljék, eredeti elemeket keressenek, vagy egyedi alkatrészeket gyártassanak a buszhoz. Így tudott a két emelet boldogság feliratú busz a pécsiek örömére újra munkába állni. A főigazgató kérdésünkre elmondta, több száz érdekes történetet hallott a hétvégén a nosztalgia járat kapcsán, amelyekből kitűnik, sokakban idéz fel a városban jó emlékeket a jármű. Az autóbusz ugye Pécsen kívül gyakorlatilag nem ismerték. Mindenhol megnézik, de az a szeretet, az a rajongás, hogy amit Pécsen van, ez Pécsnek valamilyen szinten a szimbólumává vált, hogy a 70-es években hozzátartozott az utcaképhez. Az ünnepi hétvégén sok pécsi élt a lehetőséggel, hogy felülhessen az emeletes buszra. Hatalmas dolog, hogy ezen a nosztalgia buszon utazhatom, hogy sikerült rá jegyet szerezni. Ilyet csak Londonban látni néha napján, de Magyarországon van ilyen, és szerette, és boldog vagyok, hogy ezen ülhetek. A Bikarusz becenevet viselő 556-os legközelebb tavasszal lesz Pécsett, várhatóan a következő veterán autókiállítás és börze egyik látványosságaként. Őszi munkálatok, hibajavítások kezdődnek a héten több városrészben, október 25-e és 27-e között. A Tetje Forrásház Bálicsban és a Makári területen meghibásodott tűzcsapokat cserél. A Rákóczi út Koller utca kereszteződésnél pedig a szennyvízhálózaton dolgoznak a szakemberek október 27-től november 7-éig. A lezárások idején Makár és Felső Makár városrészek csak a Jakab-hegyi útról lesznek elérhetőek. A Sziklás dűlő és a Bálics tető dűlő keleti része az Erdész utca vagy a Nagyszkokói út felől közelíthető meg. A belvárosban a szennyvízhálózat javítása miatt pedig az Egyetem utca és a Koller utca közötti szakaszon lezárják a Rákóczi út két belváros felé tartó sávját. Híradónk végén néhány szó az időjárásról. Kedden elszórtan fordulhat elő eső, zápor, majd délután északnyugat felől egyre több felé kisüt a nap. A helyenként élénk, nyugatias szélben 16-22 fokra készülhetünk. Reggelre ismét többfelé képződhet pára, köd. Önök a Pécs TV híradóját látták, köszönjük megtisztelő figyelmüket, friss hírekkel legközelebb holnap este, ugyanebben az időpontban jelentkezünk, viszontlátásra!
Thank you.